Lehetőségek vannak ennél a standnál? Az államilag akkreditált nyelvvizsgákat, Euroexam nyelvvizsgákat, az edukáció kiállításon próbavizsgát szervezünk, helyben le lehet tenni angol és német nyelvvizsgákat, természetesen nem hivatalosan, ez egy próbavizsga, mindenki kipróbálhatja a saját tudását, egy szűk óra alatt képet kap arról, hogy hol tart a felkészülésben. Jelentkezni kell, és óránként indul egy-egy turnus az írásbeli próbavizsgára, a szóbelire pedig időpontokat adunk, és 10 perc egy-egy szóbeli próbavizsga, úgyhogy ez folyamatosan megy. Ezek korábbi vizsgákon előfordult valódi éles vizsgafeladatok, rövidebb egy kicsit, tehát a teljes írásbeli vizsgának körülbelül a fele fordul itt elő, viszont minden készségből, minden vizsgarészből van egy-egy feladat, amit itt helyben megírnak, és rögtön utána kiértékeljük. Miért fontos ez, hogy önök itt legyenek az edukáció kiállításon? Nyilvánvalóan a nyelvvizsgáknak a legnagyobb célközönsége az érettségi előtt álló, továbbtanulás előtt álló tanulók. Ők nagy számmal jelennek meg itt. Számunkra ez egy kitűnő lehetőség, hogy megmutassuk a vizsgát, valójában mutassuk meg, ki tudják próbálni őket. Mi is kipróbálhatjuk? Én egy középfokút vállalok, egy középfok alapfokot. Milyen nyelvből, Géza? Orosz és angol. Én német alapfokot kipróbálok. Jó, nem, én is akkor inkább a németre váltok.